Jó estét kívánok! Jó estét kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Tisztelettel köszöntöm azokat, akik itt vannak most velünk ebben a helyiségben, és azokat is, akik a televízión keresztül követik, hogy mi történik most itt. Egy rövid összegzésre szeretnék vállalkozni az eredmények ismeretében. 13 évvel azután, hogy egy népszavazáson nagy többséggel az Európai Unióhoz való csatlakozásról döntöttünk, ma este a magyarok egy európai ügyben ismét hallatták a hangjukat. Nagyszerű eredményt értünk el, mert felülmúltuk a csatlakozásról szóló népszavazás eredményét. A csatlakozásról szóló népszavazáskor 3.056.000 ember szavazott a belépés mellett, és most pedig 3.204.000-nél tartunk, és nem ismerjük még a határon túli magyarok szavazatainak nagy részét. És talán itt kell elmondanom azt is, hogy mintegy 15%-kal többen vettek részt most, mint a legutóbbi európai parlamenti választáson, tehát a fegyver elég erős lesz Brüsszelben is. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Először is szeretnék mindenkinek gratulálni, és kifejezni az elismerésemet azoknak, akik átérezve az ügy súlyát részt vettek a népszavazáson, eljöttek és hozzájárultak ahhoz, hogy ez a hatalmas 3 milliónál is nagyobb egyetértés létrejöjjön. A résztvevőket tekintve 10-ből 9 ember ma Magyarország mellett, Magyarország önálló döntési joga mellett szavazott. Büszkék lehetünk arra, úgy érzem, büszkék lehetünk arra, hogy az Európai Unió első és eddig egyetlen tagállamaként a magyarok közvetlenül véleményt nyilváníthattak a bevándorlás kérdéséről. Ez így volt helyes, sőt, ez így volt becsületes. Ugyanis a legutóbbi 2014-es parlamenti választáson ez a kérdés még nem volt napirenden, ezért a polgárok nem is foglalhattak ebben, illetve erről állást, nem alakíthatták ki a véleményüket. Márpedig, tisztelt Hölgyeim és Uraim, az előttünk álló évek talán legfontosabb kérdéséről, Magyarország jövőjéről, gyermekeink és unokáink jövőjéről van szó. Kikkel élünk együtt, mi lesz a kultúránkkal, mi lesz eddigi életformánkkal, a nagy nehezen talpra állított gazdasági rendszerünkkel, és mi lesz a keresztény gyökereinkkel. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, modernkori népvándorlás zajlik a világban. Ennek hullámai látványosan és fájdalmasan elérték Európát. A kérdés most az, mit válaszol erre az Európai Unió. Az Unió javaslata az, hogy a migránsokat engedjük be, és osszuk szét kötelező erővel a tagállamok között, és erről a szétosztásról Brüsszel döntsön. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a magyarok ma ezt a javaslatot megfontolták és elutasították. A magyarok úgy döntöttek, hogy csak mi magyarok dönthetünk arról, hogy kikkel kívánunk együtt élni. Brüsszel vagy Budapest, ez volt a kérdés. Brüsszel vagy Budapest, ez volt a kérdés, és mi úgy döntöttünk, hogy a döntés joga kizárólag Budapestet illeti meg. A mai napon elindultunk egy úton. Ez egy hosszú út lesz. Az első és legfontosabb lépést tettük meg. Ezen a hosszú úton komoly csaták és nehéz ütközetek is várnak ránk. Most az ünneplés után 2 dolgot kell tennünk, hogy érvényt szerezhessünk az emberek akaratának.
Először is közjogi érvénnyel kell felruházni az emberek döntését. Ezért a következő napokban alkotmánymódosítási javaslatot nyújtok be a Magyar Országgyűlés asztalára. Úgy gondolom, hogy az emberek ma kinyilvánított akaratát meg kell jelenítenünk, és rögzítenünk kell az alaptörvényünkben is. A másik sürgető dolog, hogy a mai döntésnek Brüsszelben is érvényt szerezzünk. Kedves barátaim, Brüsszel is fontos döntés előtt áll. Most ő áll fontos döntés előtt. Az Európai Unió egy demokratikus közösség. Ma egy tagállamban a népszavazáson résztvevők 92%-a kijelentette, hogy nem ért egyet Brüsszel szándékával. A kérdés egyszerű. Megteheti-e Brüsszel? Megteheti-e az európai államok demokratikus közössége, hogy rákényszeríti az akaratát egy olyan tagállamra, ahol azt a résztvevők 92%-a ellenzi? Azt ígérem önöknek, azt ígérem Magyarország minden polgárának, hogy mindent meg fogok tenni, hogy ez ne történhessen meg. Még egyszer köszönöm, hogy részt vettek a népszavazáson, köszönöm a részvételt, a szavazatokat és a támogatást. Számítok önökre a jövőben is, és önök is számíthatnak a kormányra, a Fideszre, a Kereszténydemokrata Néppártra, és természetesen rám is. Hajrá Magyarország, hajrá magyarok!